Kicsit közelíts rá, csak egy nagyon kicsit. Nagyon szar. Hű. Tudom. Sziasztok, Kitty MC vagyok. Itt van mellettem Szoni, és itt van mellettem Vér Márk is. Velük játszunk. Hardcore sorozat. Első részünk. Most kreáljuk le, hogy ne legyen semmi olyan, hogy mit csináltuk, meg ilyenek. Na. Olyan jó lesz. Kettő. Hardcore. További beállítások nem kellenek. Meg létrehozása. Hangosabban? Jó van. Értem. Remélem lehet hallani. Addig nem lehetett, akkor elnézést. Na nézzük. Gyorsan. Ó, nincs fa. Ott van. Na. Hardcore sorozat. Addig játszunk, amíg egyszer meg nem halunk. Úgyhogy első este nem megyünk ki, mert bányászunk inkább, mert kimegyünk első este, meghalunk, aztán még a hardcore sorozatnak egy részes hardcore. Először is szerintem így jó keres szerintem bárányt. Bárány? Hogy ezért legyen ágynak. Ja, ágy. Nem szeretünk aludni, de muszáj. Még fáradsz vagy? Hát igen. Aztán barkácsos szerintem lehet már bányászni is venni, amíg lenne nagyon. Generálná egy világot, azt egyből sötétbe. A szén amúgy jó jönne, hogy... Ja, ezt akkor a zombi survival, ez volt survival, mert az már utána még. Na, barkács asztal. Remélem megjegyzitek a recepteket, hogyha kezdő Minecraftosok vagytok. Botot lassan csinálom. Hát a Sirius meg nem szól az, hogy kezdő Minecraftos. Nem is neki gondoltam. Hát. Na, a csák, ez már meg van bányászni, mert lehet. Na, a szenet azt majd teted is ki. A szenet az facsákánnyal mindennek ki lehet ütni. A vasat csak kőcsákánnyal, a gyémántot meg az aranyat az csak... Vascsákánnyal? Vascsákánnyal, és az aranycsákány az nem bírja se kiütni az... És a obszidiánt azt is csak gyémántcsákánnyal. Aha. És a gyémántcsák is, fél óra, amire kiüti vele. Ja. Mondjuk fél óra nem, de... Hát de az olyan megvan, hogy ilyen 5 perc. Hát 5, nem, fél perc. Jó van, Márko. Na és akkor a aranycsákány, ez nem bírja kiütni a vasércet, gyémántércet, az aranyércet. Szóval egy szánalmas bányászati eszköz. Magyarul. Ne szar magyarul. Hát igen, azért nem várunk tőle többet. A fa jobb. A fa többet ér. Nem. Tényleg arany ki tudja ütni a szenet? De szedjék követ, és akkor kőcsánkát Ja, azt csináljuk. akartam, már elfelejtettem. Azt hittem, már kiszedtem 3-at. Tiszta bolond vagyok. Hát azt tudjuk. Hány perces is lesz egy videó? Hát most 10 percesre terveztük, de már 3 percnél járunk, úgyhogy lassan, hát nem tudom körülbelül mikor. De néha... Ja, ott van. Ezek azt mondom, hogy 3:31, igen. Akkor jó, csináld. Ráközelítettél? Hát miért ne? Jó. És jó minőség? Hát azért kicsit kizmenedzselgelődik, de hogy így, de jó, tehát így, érted, hogy ez kicsit más a monitort nézetem, de persze, hát azért mit nem várunk egy 5 kamera. megapixeles kamerától, ja. Nem 12 megapixeles, mint az S4. Ez csak egy esetben sajnos. De hallod, kéne falkja már, így a videóban szerintem semmit nem látni amúgy, hogy bent vagyunk. Fényesben vagyunk? Hát, Hardcore, azt nem lehet átállítani, fényes, jó. Látószög, hang. addolunk? Nem lehet addolni, bazzol. Grafika gyors. Az igen. De gyors lett. Nem, nekem nem kell gyors. Ez nem gyorsan is, nem? Szép grafika. Nincs gyönyörű? Azon is jó menne. Hát az lehet. Ritkán lesz sorozat, talán egy hétben egyszer, ha lesz Sony-val is, meg V-Markkal. De azért én is fogok külön resztom tutorialokat csinálni. Meg lesz a jó. Hát, amúgy hát velem csak egyedül sok videó lesz. Nem tudom mikor. Lehet, hogy most egy hétig nem lesz. Na, hol építsük a házat és miből? Hát először sorban szerintem kőből,
vagy pedig fából legyen Vagy szép. Te ültessél most. Vagy nyomunk egy barlangot. Tehát Barlangban is megépíthetjük. Hát mondjuk egy barlangba kezdettek jó lesz lakni, nem? Hát, mert csak kiátsod, mondjuk egy 5x5-ös hegy elég. Most itt szélesítünk. Ennyi elég, már akkor meg ki fogsz menni. Látszik a videóba, Máté? Mert te nézed a videókat. Persze, hát ez... Jó. Van rajta vakú, úgyhogy sötét lenne. Csinálunk majd a Sony-val Redstone tutoriált is. Az sok lesz. Még lehetőleg ma megpróbáljuk, nem? Hát, összehozzuk. És akkor ezt szeretőjük. De mi legyen? Kommentáljátok, hogy mi legyen a következő Redstone tutorialunk. A mai nap már megvan, hogy mi lesz. Amúgy még nem tudjuk, de erre már nem tudtok válaszolni, mert azt már eldöntjük, de ha látjátok a videót, akkor kommentáljátok, és akkor írjátok le, hogy mi legyen a következő. Mert nekünk nincs ötletünk. Reméljük olyan hír. Bármit meg tudunk csinálni, persze, de azért úgy, hogy mindent. Remélem olyan híresek leszünk, mint a Sirius. Hát igen, hát így. Nem flagmázunk le Sirius, így reklámozzuk a jelet. Sirius! Ő a legjobb. És Lomo. Hát hogyne? Meg Taurus, meg minden. Hát ez a csapat, az jó. Sokat néztem tőle. Sok mindent. Na, Sirius-tól szerintem ezt a részt majd talán, hogyha lesz vágunk, akkor ezt szerintem mielőtt föltezik a YouTube-ra, talán be tudjuk gyorsítani. Hát ha nem, akkor nem, de ez nem van elég unalmas. izgalmas rész, úgyhogy most nem... Siriusból csak egy videót néztünk, azt a önfelépítő falat. önfelépítő ház, de Hát többet nem néztünk, igazából csak azt tudom, hogy Sirius nagyon nagy osztálytársaim is egyfolytában azokat nézik. Siriust. Mondjuk, én is elismerem Siriust. Jó lesz ez most. Na, akkor szerintem most nem beszélünk, mert kicsit szerintem ez majd a bányászásnál nem fogunk beszélni, mert szerintem az be lesz gyorsítva. Talán. Hát azt tudjuk, hogy kell. Hát igen, majd kell egy vágó, ugye. De nem baj, meg lesz. Kéne keresni. Hú, de szép az ott. De az igen, az mi az? Ez így Izland? Nézzük, ráközelítek a kamerába is, hogy azért érdekes dolgot. Tudod, Dynamo. Hát igen. Földynamoztam. Hosszú, hogy megtisztam. Belefatakba. Lökbe. 3 húst adott, az jó. Hát az... Dynamo! Szerintem az egy koca volt, az azért adott egy De új. még több disznót is üljél meg, és majd csinálunk.